Nem olyan egyszerű ezt a viaszt, de aki nem tudja kinyitni, az meg sem érdemli. Szia! Ez itt most a Csak Most Csak Neked a Telehop Top Shopban. Mai ajánlatunk egy igazán különleges karácsonyi tétel. Nagyon sokan nem tudják, mit vegyenek karácsonyra. Az idősebbeknek, apósnak, apukának, nagypapának, barátoknak. A whisky nagyon drága, egy sör meg snasz. Ilyenkor lép életbe a hordó érlelt sör. Ez a Hoptopnál úgy hangzik, hogy Barrel Pig, egy hordóba zárt unikornis disznó. Ezek a varázslatos söröcskék mind hordóban érleltek, a különbség közöttük elsősorban az, hogy milyen hordóban. Van ebben bourbonös, van ebben kérlek szépen juharszirupos hordóban érlelt, jamaikai, Fiji rumos hordóban érlelt. Minden sörnek a fő íz karakterét az adja meg, hogy milyen hordóban tároltuk egy, másfél vagy akár 2 éven keresztül. Mindegyiknek van egy fantázia neve, ennek most a Mental Trainer. És most egy különleges ajánlattal is készültem, egy díszdobozzal. Ezt nézzétek, milyen frankon néz ki. Ezt a díszdobozt most, ha vásároltok, ajándékba adom nektek, nem kell más tenned hozzá, csak a webshopban kérlek szépen írjátok be azt a kuponkódot, hogy Laci doboza 2023. Ezzel a kuponkóddal ajándékba kapjátok Barrel Pig tételekhez a díszdobozt. Érdemes rögtön 2 is venni belőle, mert akkor sokkal szebb lesz a polcon. Nem olyan egyszerű ezt a viaszt, de aki nem tudja kinyitni, az meg sem érdemli. Na, ez sikerült. Webshopban szintén tudtok vásárolni egy ilyen szuper hoptopos poharat, és oda nézzetek, micsoda gyönyörű Imperial Stout, gyönyörű szép, krémes, barna habbal, mintha csak egy cappuccino lenne illatában. Gyerekek, ott van a Kentucky Bourbon, csodálatos, igazi desszertsör karácsonyra. Kóstoljuk meg. 11,8%-os alkohol, de nem az alkohol dominál, hanem ez a gyönyörű viszkis íz benne, ezzel az Imperial Stoutos édességgel. Már érzem is a zserbó mellé, hogy ez lesz a karácsonyi menünknek a sztárja. Ez kurva jó, gyerekek.